Sokak számára talán nem ismeretlen Alexandra Manea neve. Nevéhez fűződik a Tolnai Tájak Íjász Egyesület megalapítása, mai napig aktívan részt vesz többek között a Bárka Művészeti Szalon életében, és ő az, aki megálmodta a Taplos Nomádia, Gemenc Rejtett Kincse fotókiállítás sorozatot, illetve 2021 nyarán Szekszárdra hozta az Íjász Európa és Világbajnokságot. Idén januárban az a megtiszteltetés érte, hogy Budapesten a Stefánia Palotában átvette a Kultúra Lovagja címet. Ennek apropójából beszélgettünk vele. A Magyar Kultúra Lovagja díj egy nagyon nagy meglepetés volt számomra, mert én egyáltalán nem számítottam rá. És amikor fölhívtak, hogy jelölve vagyok erre a díjra, hát ez már óriási dolog volt számomra, és meglepetés. És 146 jelölt közé kerültem be, ahol legvégül 24 maradhatott bent, akiket végül lovaggá ütöttek, és én abba is bekerültem. Tehát tényleg egy óriási meglepetés volt, egyáltalán nem számítottam rá, és az ember, amikor tesz valamit, ugye nem ezért a dolgokért tesz, nem is gondol erre. De nagyon jó érzés tudni azt, hogy vannak más emberek is, akik így cselekszenek, is fontosak számukra az értékek, és mindentől függetlenül tesznek ezért. És egy ilyen közösséghez tartozni, ahol ezt értékelik és értékeljük egymás munkáját, szerintem elmotiváló. A Kultúra Lovagja díjat a Falvak Kultúrájáért Alapítvány a kultúra különböző területei lovagiasan huzamos ideje tevékenykedők elismerésére hívta életre. Alexet Vörös Ákos a lovagrend alapító tagja jelölte a megtisztelő címre a 2021 nyarán színvonalasan megrendezett Íjász Európa és Világbajnokság miatt. Nem tudta elképzelni ilyen szabású rendezvény, hogy került ide, miért nem valahol Budapest, vagy annak a környékén van. És eljött a családjával megnézni ezt a rendezvényt, akik egyébként nagyon sokan jöttek el megnézni az ország különböző városába településéről, és hát ő is így tett, és ott akkor beszélgettünk, hogy került ide ez a világbajnokság, és hány versenyző van az ország, vagy a világból is, hogy mennyi sok íjász jött el. Annak ellenére, hogy pandémiás helyzet volt, közel 550 versenyző vett részt a versenyen, és jöttek ugye családtagjai, kísérőik, sportvezetők, úgyhogy gyakorlatilag itt több mint 5000 vendég éjszakát sikerült idehozni Szekszárdra ezzel a rendezvényel, ami nagyon nagy dolog, mert Szekszárd azért azt tudni kell, nincs rajta a turisztikai térképen. Nyilván, hogyha nincs a pandémia, itt azért legalább duplányi versenyzővel számolhattunk volna. 2019-re volt egyébként kiírva ez a verseny, az Íjász Világbajnokság, és akkor a Nemzetközi Szövetség úgy döntött, hogy ezt a rendezvényt eltörlik, és akkor sikerült úgy egyeztetni a Magyar Íjász Szövetség vezetésével és a Nemzetközi Íjász Szövetség vezetésével, hogy ez a rendezvény nem maradjon el, hanem próbáljuk meg akkor 2021-ben megrendezni. 2021-ben Európa-bajnokságot rendezett volna Szlovénia. És akkor a deal az volt, hogy Szlovénia adja át a lehetőséget nekünk, hogy az EB-t és a VB-t 21-ben rendezzük meg, hiszen ezek a világversenyek két évente váltják egymást. És 22-ben akkor rendezik ők a soron következő VB-t, és mi az EB-t és VB-t egyben megrendezzük. És akkor így lett igazából 2021-ben Szekszárd egy Íjász Európa és Világbajnokság otthona. Az íjászat sokáig csak áhított álom volt számára, mivel gyerekkorában súlyos asztmával küzdött, a sportolás lehetősége ki volt zárva az életéből. Később mégis úgy hozta a sors, hogy valóra válhatott az álom, amire kiskorában annyira vágyott. Az 1980-as olimpiát láttam a tévében, és ott láttam az íjászokat, és én akkor mondtam a szüleimnek, hogy én íjász akarok lenni. Hát ez lehetetlen volt, mert még iskolába se tudtam rendesen járni, mert évente
6 hetet mindig szanatóriumban kellett töltenem egy kis északi tengeri kis szigeten, és kórházban voltam, oxigénsátorban, tehát tényleg örültek, ha egyetlen iskolába tudok járni, nem, hogy mellette még sportoljak is valamit. Viszont nagyon érdekes az, hogy ott azon a szanatórium szigeten, Amrum a neve ennek a kis szigetnek, ahogy csak ilyen asztmás beteg gyerekekkel foglalkoztak. Tehát az volt a célod, hogy ne gyógyszert kelljen szednünk, hanem tudjuk uralni ezt a helyzetet, és egy légzésterápiát, és gyakorlatilag, hogy hogyan tudunk uralkodni saját magunkon, és felülkerekedni egy ilyen rohamon. És ami nagyon érdekes, hogy ez a légzésterápia, ez az egész, amit ott tanítottak nekünk, ez az íjászat alapja. Tehát ez azért nagyon érdekes, hogy lehet, hogy jót tett volna nekem az íjászat, de aztán testközelből az íjászattal itt Szekszárdon találkoztam 2008-ban. Akkor már megszülettek a lányok, és nagyon eluralkodott újra rajtam az asztmám. Tehát nagyon súlyos gyógyszereket kellett szednem, mert Magyarországon ezeket a légzésterápiákat meg ezt még nem tanítják. És de nem is tudtam vele mit kezdeni, tehát tényleg súlyos volt az állapotom. És akkor kezdtem el íjászkodni, amivel sikerült teljesen tünetmentessé tenni magam ismét, gyógyszerek nélkül, és a mai napig így vagyok. Az íjászatban az ember mind a két agyféltekét egyformán használja, hiszen a finom motorikától kezdve ugye a nagy izmok használatáig mindenre szükség van, és akkor még nem beszéltünk a célállításról, a célzás fázisáról, és a kilövés pillanatáról. És az íjászat nagyon jól megmutatja azt, hogy persze a cél is fontos, de az út a célig a sokkal fontosabb. Miután kivált az Aliszka Nyilai Íjász Egyesületből, sokan követték, és így alakult meg a Tolnai Tájak Íjász Egyesület. A csapattal nem csak a helyi íjász életet rázták fel, hanem nívós versenyeket is szerveztek Szekszárdra. Az egyesületet is azért is alapítottam, meg ezzel a világbajnoksággal is azért is foglalkoztam, és soha nem értettem, hogy Magyarországon ez miért nem a nemzet sportja. Tehát olyan kultúránk van róla, akkora sztori, ez az egész magyarság, hogy ez miért nincs méltón kezel, ezt nem értettem soha, és én úgy gondoltam, hogy ezekkel a versenyrendezésekkel és az egyesületen keresztül lehet ezért tenni. És hát a díjra ezért is jelöltek egyébként. Az íjászat mellett a helyi értékek egy értéken rendezvény megálmodója és szervezőjeként szívügyének érzett Szekszárdot felhelyezze a turisztikai térképre. Kulturális tevékenysége sem elhanyagolható. A Taplós Nomádia Gemenc rejtett kincse fotókiállítás sorozat létrehozójaként a helyi természeti értékeket mutatja be fényképeken keresztül. Fotóiból, festményeiből, illetve pasztelképeiből rendszeresen szervez kiállítást.